Na, megint jött egy hétvége videó. Nézzük! Sziasztok! Ti minek vagytok a rabjai? Például te! Mármint én? Igen, te! Hát, a csatornádnak. Ez kedves, de valami durvábbra gondoltam. Latex fétisem van. És imádom, hogy a fejen állva azt csinálják... Na, nem ennyire durvára, segítek! Nekünk magyaroknak például van egy közös szokásunk, imádjuk zacskóba gyűjteni a zacskókat, mert ugye jó lesz még valamire. Ne röhögj, neked is van ilyen. Ez a magyar matrioska. Vagy én például minden este megnézem, hogy tuti el van-e zárva a gáz, na meg a víz, be van-e csukva a hűtő ajtaja, és be van-e zárva az ajtó. Volt idő, amikor ezt minden este háromszor, vagy akár négyszer is megcsináltam, mert nem a jelenben voltak a gondolataim, nem figyeltem oda eléggé, és nem emlékeztem, hogy biztos átnéztem-e mindent legalább egyszer. De egy kis odafigyeléssel ezek a hepek kezelhetőek. Viszont vannak ennél sokkal-sokkal extrémebb szokások, aminek a rabjai tudunk lenni. Ennél extrémebb. Na, mondok is egyet. Itt van például a kényszeres gyűjtögetés, más néven a patológikus halmozás, ami egy pszichológiai betegség, és meggátol abban, hogy használhatatlan vagy szükségtelen dolgokat kidobj. Ezek szerintem még valamire jók lesznek, csak elteszem. Jön pár horror sztori, és figyelem, készüljetek fel! 2010-ben Las Vegasban nyoma veszett Billie Jean Jamesnek, akit békeaktivistaként és beteges gyűjtögetőként ismertek. Billie senkit sem engedett a lakásába, mert tudta, mekkora a rumli. Férjével keskeny járatokon tudta közlekedni otthon a felhalmozott hulladékok miatt, majd Billie-nek hirtelen nyoma veszett, és hónapokig nem találták. A rendőrség többször is átkutatta a lakást kutyákkal, de hiába, az ott terjengő bűz megzavarta a kutyák szaglását. Végül a döbbent férj találta meg az asszonyt otthon a szeméthalom alatt, aki egész idő alatt ott volt. Több mint valószínű sztrókot kapott, és magára rántotta az egyik nagy szemétkupacot. 1940-ben a Collier testvérek magányosan éltek harlemi otthonukban. Homer 1933-ban elvesztette a látását, így Langley, a bátyja, gondoskodott róla. Mindvégig abban reménykedett, hogy öccse egyszer visszanyeri a látását, ezért elkezdett neki újságokat, füzeteket gyűjtögetni, hogy majd akkor el tudja olvasni azokat. Az évek során az újságok felgyűltek más lomokkal, Langley csak este hagyta el a lakást, és képes volt bármilyen messze elmenni, hogy a lehető legolcsóbban vegyen ételt. A betörők ellen csapdákat rejtett el a szemét között. Egyik este véletlenül belesétált a saját csapdájába, és halálra zúzta a szemét. Homer ott volt a közelben, de nem tudott segíteni, úgyhogy szép lassan éhen halt. Tudom, kicsit sokkoló volt, de mit szóltok, ha a végére egy kicsit lazábbra vesszük, és megnézzük a sztárok furcsa szokásait. Ha-ho, figyelsz? Na jó, ezt egy igennek veszem. Szóval, David Beckham házában mindennek párhuzamosnak vagy merülegesnek kell lennie, és ha egy adott dologból több van, az csak is páros számú lehet. Katie pedig majd megfullad, hogyha egy napszemüvegen új lenyomatot lát. Billy Bob Thornton folyamatosan a matek példákat old meg a fejében, Jessica Alba pedig attól retteg, hogy valaki feküdt már az ágyában. Én például most a te ágyadban fekszem. Gyerünk, nézd meg! Na, ez kidőlt. A lényeg, ha van egy kis furcsa szokásod, semmi gáz, csak tartsd kordában, de ha eluralkodik rajtad, vagy esetleg kórosan gyűjtöd a szemetet, akkor kér segítséget. Ha tetszett a videó, akkor lájkold, iratkozz fel, oszd meg, ha nem tetszett, akkor is. És ne felejtsd el megnézni, hogy ott fekszem-e az ágyadban. Ne vigyorogj, inkább menj és nézd meg.